Az izzasztóan izgalmas pillanatokban is veled vagyunk. A közvetítés támogatója a Ride Guard dezodorok és tusfürdők forgalmazója a Henkel Magyarország Kft. Most per pillanat az lesz a program, hogy mindenképpen megy egy pár kört a Balázsral, megnézik, hogy működik, mit működik. Utána bemelegszik egy kicsiket, 5-6 kört, és amikor full csúcson van, akkor beszállok a kocsiba, mert csak akkor fogok élvezni, amikor nagyon-nagyon gyors lesz. Ez lesz az első alkalom, kíváncsi vagyok. Én bíztam benne, hogy nem az 5.-6. körből jövő Stefánra először menném, de hát ezek szerint ez a terv, úgyhogy meglátjuk. Én Murván nem is igazán versenyeztem soha, rallycrossba, de hát az 60% aszfalt, 40 Murva, és első kerekes autóval, úgyhogy hát gondolom, hogy fog keresztbe csúszni egy-két helyen, meg egyébként is, úgyhogy hát meglátjuk. Hogy 200 km múlva lesz egy hegyes, és akkor az ki kell kerülni. 200 km úgy mentünk, az baszott. Utána. Baromja durva, nagyon kemény. Az egyszerűen hihetetlen, hogy dobál, esik, kell, pattog, és egyszerűen minden, mint nálunk, ahogy megvan a rázókőtől rázókőig, vagy a festéstől festésig. Itt a pokortól, a dobbantóig, keresztben, mindenen át, olyan pontossággal, hogy éreztem, mondom, hát ha én lennék itt, nem tudom hova tenném az autót, hogy ez megfogja, és akkor csak direkt eldobatta a segéd, megtapadt, elfogja, mondom. Gyors! Ez. Lehet, hogy neki nagyobb ülés kéne. Hát igen, várjál. A fékezés a legfontosabb. Hát az a lényeg, hogy hol kezdesz fékezni és milyen a hatékonysága. Mindig úgy kell fékezni, totál fékezel abban a pillanatban, amikor elkezded, és utána felengeded, mikor már elkezd kanyarodni. Tehát a kanyarba már nem fékezhetsz. Tehát ott már gáztatsz. Jó, azt próbálgass, hogy hol vannak ezek a határok. Jó, nézegetem. Gáz. Jó, te hagyjál már! Az izzasztóan izgalmas pillanatokban is veled vagyunk. A közvetítés támogatója a Ride Guard dezodorok és tusfürdők forgalmazója a Henkel Magyarország Kft.